Hát nehéz ez most így, ezt most jókedvűen elkezdeni, mert ez túl korai még, jókedvűen majd talán, ha megélnénk 20 év múlva tudnánk róla beszélni, de azért próbáljuk a jobbik részét kihozni belőle. Hát mi nagyon-nagyon régóta vagyunk barátok, mondhatom, hogy talán a legjobb barátnőm volt. Az egyetlen, aki Iluskának szólíthatott, az egyetlen, aki eltűrte azt, hogy hülye vagyok, ezt nagyon kevesen engedhetik meg maguknak velem szembe, de az esküvőmön az volt az első kérdés, vagy kérés, hogy megnézheti az esküvős ruhámat. Na, megnézhette az esküvősöt, amiben a polgári esküvő volt. Az nem lett volna jó rá, az a ruha, az egy cinkmama varta nekem, egy nagyon-nagyon gyönyörűséges kalocsai ruha volt. De a másikat azt elszedte tőlem, és abba flangált az egész esküvő alatt. Ami Menyeske ruha címszó lett volna, azt elvette, és azt mondta, hogy én legyen csak ebben a másik, és ő ott a Menyeske ő volt a Menyeske. Pincér odajött az 5. konyak után, hogy a blonde hárénak szabad még vinni konyakot. És akkor oda néztem, hogy ő volt egyedül blonde, ugye fehér hajú, és mondtam, hogy ül? Azt mondja, igen, mondtam, akkor még szabad. Ha még bírja ott a gyűrődést, akkor még szabad. Tehát nem tudtam úgy hazajönni Pestről, hogy 2 percre, vagy egy cigarettára, ugye, ne menjek be a fodrászüzletbe, ott a barátnőkhoz, a többiekhez is, de hozzá különösképpen. Utána rávett olyasmikre, amire soha életemben nem hittem volna, hogy rá tud venni, hogy elmentem Medjugorjétól Assisiig mindenhová. Egy zarándokút indította el a barátságunkat, ahol még nem tudtam róla semmit, csak azt, hogy miatta mindig megáll a busz. És nagyon pipa voltam, mondom, ki ez, aki azért megáll a busz, hogy ő rágyújtson, meg kávézzon. Hát föl kellett ismernem, hogy a busz egyik tulajdonosa, és ezzel ellen tenni nem tudok, de ebből az állítólag kölcsönös unszimpátiából egy nagyon mély barátság alakult ki. Megtaláltuk a közös hangot, az emberekhez való viszonyunkat. És hatalmas nagy bulikba tolkodott, de olyanban, hogy Kemény Erzsénél még a vas öntött kályhát is fölrúgták a táncosok, ott a lámpásba, ugye? Tehát szédületes volt. Az élet szeretetünket, megtaláltuk azokat az összes pontot, ami fontos az életben. És hát persze a mi utunkat, ami igazán összekötötte a hit. Szerettem volna hazaszédelegni is, de nem akartak jönni. Az egyiket összeszedtem, a másikat egy nagy kupac közepén találtam, a Szanyi az jósolt a polgármesternek, Éva nem tudom, a Faragó Tibinek ígérte meg, hogy találkozni fognak, és a Faragó Tibi otthagyja, táncoltak is. De a Zsuzsát szegényt szerette volna otthagyni, és mondta, hogy Évikére akart rácsavarodni. Hát mondtam, hogy csak jobb lesz, ha hazamegyünk, mert itt ebből balhé lesz, kérem szépen. De a polgármesternek látod be? Igen, tetszett. És a kolozsvári sztorik. Igen. Jaj, hát ez is, hogy mondjam, annyian voltunk, hogy nem fértünk el, kicsi volt a lakás. Aztán a tengeren. Kati, hideg a víz? Hideg? Gyere ki, nem! Táncolni, vagy diszkóba. Bizonyám, A kocsmába már bizony. beizéltünk, ugye volt egy kicsi löket. Hát persze, nem kicsi volt az már. Nyitva. Igen. Mi van? A Kocsmába táncoltunk. Ő is, Éva is, igen. Egyszer a pékségbe, addig azt mondta, hogy Ilus, te jobban ismered, persze, és akkor be kellett kopogtatni a pékségbe éjszaka, olyan friss kifli szag jött ki, oda nem lehetett elmenni onnan. És mondtam, hogy a barátnőm terhes, hát ez magán kívül, de hát nem adtak volna más. Nem, persze, megkívánta. A fodrászüzletből vannak bizony. élményeim, ő kozmetikus volt, és sok vendég volt, és sorba ültette a vendégeket, vagy 4 szék, és egymás után kente a szempillákat. Még a férjeink is hasonlítottak. Tehát ki tudtuk tárgyalni azt, hogy mi hogyan vezetett el a mai napig. És hát ennél fontosabb nincs a barátságnál, mint az őszinteség. És hát nagyon tudott örülni minden látogatásnak, és itt érzem az ölelését. Valamit mondott, valamit nem tetszett édesanyámnak. Anya vagy, anyukám vagy, mit tudom én, ha így viselkedsz, többet nem hozlak magam. Nagymamát elkezdett kacagni. Aztán hallod, mondja, én vagyok a kicsi gyerek.
És az még nagyon édes volt, hogy elment Mexikóba hozzád, és ott ezt ugyanígy folytattuk. Együtt keltünk, együtt feküdtünk. Mindenki fél, hogy nem hagy maga után semmit az életbe. Se ő, se én. Így nem fogunk járni. Azért, mert rengeteg emberrel találkoztunk, ha más nem, akkor állandóan főzött rájuk, valamit sütött, amit nekem kellett egy galambduccal szétvágnom 52 felé, hogy mindenkinek jusson. Tehát nagyon sok emberbe hagyott olyan nyomot, hogy ő mindenkinek csak adott. Mindig mindenkinek az ajándékot, tehát nem tudott úgy elmenni, hogy ne hozott volna akármilyen ilyen icipicit, bármit, mindig, Megzsongolóból minden ott van, most elő is vettem. Igen, mindenkinek. Nagyon-nagyon szép szíve volt. Nem is hallottam, hogy valakire rosszat mondott volna. Irgalmatlan nagy űrt hagyott maga után. Azt úgy szeretnék elbúcsúzni tőle, hogy nagyon remélem, hogy ott a mennyekben majd találkozunk, és addig is csinálja nekem majd a helyet, hogy ott találkozhassunk. Megérdemel mindent, amit lehet, mert én nem találtam hibát benne.